is óta dolgozom itt a Korda Klinikán, és a bőrgyógyászat területe amiatt kezdett el érdekelni, mert nagyon szerteágazó ez a szakma. Van benne egy nagy adag immunológia is, és ezen kívül számos fertőző betegséggel találkozunk a klasszikus bőrgyógyászati kórképek mellett, és még a nemi gyógyászat és kozmetológia is beletartozik, emiatt egyáltalán nem unalmas, és nagyon sok kihívást tartogat. Foglalkozom teljes test bőrgyógyászati vizsgálattal, egy anyajegy szűrést értek ez alatt, illetve minden más képletet is megvizsgálunk a páciensnek a bőrén. Ez magában foglalja akkor a bőrdaganatoknak a szűrését. Ez olyan, amivel gyakran jelentkeznek páciensek, illetve fiatalabb korosztályban a patanásos bőrbetegség, az aknés bőrtünetekkel jelentkeznek, és emellett még jóindulatú bőrnövedékek eltávolítása, vagy fertőző betegségek, mint gyakori vírusos szemölcsök, amikkel sokat látok betegeket. Mindenkinek évente érdemes megmutatni bőrgyógyásznak az anyajegyeit. Ezt az éves anyajegy szűrést akkor kell úgymond előrehozni, hogyha panaszt okozó anyajegy jelentkezik valakinél, vagy változást fedez fel az egyik anyajegyében. Amikor új anyajegy jelenik meg, akkor az jelenthet furcsaságot, hogyha a meglévő anyajegyektől nagy mértékben különbözik. Úgy szoktuk mondani, hogy olyan, mint egy rút kiskacsa, kilóg a sorból. A meglévő anyajegyek tekintetében pedig, hogyha aszimmetriát, tehát egy szabálytalanságot vesz észre a páciens, akkor fontos megmutatnia ezt szakembernek. Itt gondolok például az alakja, formája, színe, hogyha változik az anyajegynek, akkor, hogyha valakinek a családjában előfordult már rosszindulatú bőrdaganat, akkor pedig még éberebbnek kell lenni, és komolyabban venni az önvizsgálatot is, illetve a fényvédelmet, és az éves anyajegyszűrést. Gyakran jelentkeznek különböző hajhullásos panaszokkal páciensek. Ezek általában már hosszabb ideje fennálló problémák, amelyeknek szerteágazó okai lehetnek. Ilyenkor általában egy nagyon részletes anamnézis felvétel, tehát a kórtörténet kikérdezése történik. Olyat is megkérdezünk, ami a páciensnek nem jutna eszébe, hogy ez is fontos lehet a hajhullás szempontjából. És ezt követően a hajas fejbőrnek történik meg a dermatoszkópos, ez egy ilyen kézi bőrgyógyászati vizsgálóeszköz, ennek a segítségével közelről a szőrtűszőknek, a hajas fejbőrön lévő hagymákat tartalmazó nyílásoknak a vizsgálata, illetve maguknak a hajszálaknak is a vizsgálata. Én azt szeretem, amikor jut elegendő idő arra, hogy végig tudjuk beszélni a páciensnek a korábbi tapasztalatait, tehát az a jó, hogyha együtt végül eljutunk a valószínű kiváltó okig, és azt tudjuk kezelni. Ugye előttünk a nyár, és elég brutális napsütések szoktak lenni mostanában nyáron. Hogyan védhetjük a bőrünket, mit javasolsz bőrvédelem szempontjából? A legfontosabb az, hogy próbáljunk meg védekezni a legerősebb napsugaraktól. Ez azt jelenti, hogy 10 és 16 óra között ne feküdjünk ki a napra, hogyha elkerülhetetlen, hogy ki kell mennünk ebben a csúcsidőben, akkor fontos, hogy napszemüveget, egy széles karimájú kalapot, fejfedőt viseljünk, és emellett 50 faktoros fényvédőkrémet vigyünk fel azokra a területekre, amiket nem fed ruha. Ez fontos amiatt is, hogy a hámeredetű daganatoknak a kialakulását megelőzzük, csökkentsük, illetve anti-aging szempontból is, mivel a bőr öregedését tudjuk ezzel is lassítani.